megrázó tragédia történt éjszaka. Három rendőrt megkéselt egy bűnözőt, és az egyik melkasokszorú az életét is veszítette itt Új-Budán. Ezért a szolgálat teljesítés közben hősi halált halt rendőr posztumusz előléptetését kezdeményezzük Pintér Sándor belügyminiszternél, illetve az elfogásban résztvevő másik két megkéselt rendőr elismerését, kitüntetését, különösen annak a rendőrnek, aki a jelenlegi rendkívül szigorú fegyverhasználati szabályok ellenére is merte használni a fegyverét. Azt gondoljuk, hogy elismerést és kitüntetést érdemel. Ezen túlmenően az államnak gondoskodnia kell az áldozat hozzátartozóiról, és Szecsődi Patrik önkormányzati képviselőn kezdeményezi, hogy Új-Buda saját halottjának ismerje a hősi halott rendőrt, a temetés költségeit is természetesen magára vállalva. Pintér Sándornál kezdeményezzük azt is, hogy szúrás és vágásálló mellénnyel szerelje fel a rendőri állományt, hiszen egyre gyakrabbiak az ilyen támadások, és különösen a migránsok részéről láttunk egyre gyakrabbi, akár lőfegyveres támadást is a rendőrség ellen, ezért itt az ideje is, ezért ma parlamenti indítványban kezdeményezni is fogom a rendőrség állományának szolgálatteljesítési időszakban való fegyverhasználati jogának a szélesítését. Most egy mécses gyújtunk itt a 11. kerületi rendőrkapitányság előtt, fejet hajtva a hősi halott rendőrbajtárs emléke előtt tisztelgünk, és ma január 13-án este 6 órakor várunk mindenkit ide egy néma gyertyagyújtásra, főhajtásra, szolidaritási kiállásra Új-Buda rendőrkapitánysága elé a Bocskai út 90 számhoz.